Zuhanyozz. Zuhanyoztál, ne fürdjél le. Esik az eső, állják ki. Ne függél le, esik az eső, így van. És egyébként Bettink ugye ma nincsen velünk, mert megbetegedett és nem tud kikelni az ágyból, ugye kaptam reggel egy SMS-t, innen is kívánnám neki jobbulást, és a Republika Jó Reggelt című számot azt neki küldtem külön, mert tudom, hogy szereti. Jaj, de aranyos vagy, megható. Ugye? A viselkedésem. Hát miért? Hát, ha szereti valaki, érted, akkor simán. Hát, én is szeretem egyébként, én nagyon szeretem. Rossz. Nem rossz kis volt, szerintem. Hallottam már én is. De mindig ilyen negatív egyébként? Nem, csak hogyha itt vagy. Kösz, én is szeretem. Miért mindig vidámkodunk Ferivel vasárnap reggel? Ennyi. De így kiderült, hogy nem hallgatták. Hát nagyon szépen köszönöm. Nem tudtalak hallgatni, az nem ugyanaz. Egyébként mert- tudtalak hallgatni. Mert dominiumozol, aztán meg nem kezd fel. Csak alszom. miattunk. Mert Csak alszom. miattunk Igen. kéne egyik fönt lenni, érted? Talán aludhatsz. Fölvette volna kazettára. Igen. Viszont ugye amiről egy picit kell és szeretnénk volna beszélni, ugye el szeretnénk valamilyen szinten búcsúzni a hallgatóktól, mert ugye ez a Drive FM-nek ebben a formájában az utolsó napja. Így van, Frank? Sajnos igen. De minden, ahogy Hilda fogalmazott egyébként, ugye jövődött a kávévízszünetet és ugye a holnap utánt, ahogy ő fogalmazott, minden vég valaminek a kezdete. Tehát mindig valami új dolog jön, és így van, tehát készülünk egy nagyobb volumenű dologgal. Előre bocsájtom, hogy nem biztos, hogy össze fog jönni, de dolgozunk rajta. Erősen. És abból erősen dolgozunk, így van, és abból lenne majd egy nagy duranás. Hát reméljük, hogy össze fog jönni egyébként. És itt átadnám a szót Ákosnak. Így van. Hát igen, azt szokták mondani, hogy egy ajtó bezárul, egy ablak kinyílik. Így van. Amit én soha nem értettem, mert hogyha valaki előtt bezárnak egy ajtót és bemászik az ablakon, igen hamar börtönbe kerül. Úgyhogy szerintem büntetőjogilag korrektebb lenne, hogyha úgy fogalmaznék, hogy ahol egy ajtó bezárul, az enyém. Már nem, én találtam, bocs. Ajjajjaj. Na félbeszakítottál. Tessék. Úgy fogalmaznék, hogy ahol bezárul egy ajtó, ott kinyílik egy másik, és akkor ez teljesen jó így. Így van. Szerintem. Így van. És hát nagyon sokat híreztünk a Sundrive-ban Ferkóval, Igen. ha szabad így fogalmaznom, és még egy utolsó hírt mondanék, amit tegnap hallottam. Sokat beszéltünk arról, ami most ment a Duna partján fekvő hatalmas épületben dolgozó emberekről, ott a Kossuth Lajos téren. Ki mondta, hogy nyugodtan? Mi történt? Parlament. Hát volt az alkotmánymódosítás. A parlament. Ez nyugodtan egyet. Több országban is tüntettek és szolidarítottak a magyarokkal. Készítettek rólunk, képzeld el. Igen, azt is tudom. Németországban. Oktatófilm. ARD1+, vagy ARD1+, igen. Na mindegy, én tegnap olvastam, hogy összeomlott a Rec bútorgyár. Igen. Tökre nagyon így. Igen, ez a... Köszönjük a mesét. Igen, most beleszóltál, ugye most eléggé le lett sajnálva a mi kis országunk, és ennek ellenére el kell mondani, hogy vannak olyan magyarok azért, akikre nagyon büszkék lehetünk, ugyanis tegnap volt a tévében, láttam este a híradóban, hogy 140 valahány magyar katona tért vissza Afganisztánból, akik ott iskolákat, utakat, kutakat fúrtak és építettek, és ezzel segítették fölépíteni újra, ami le lett rombolva ugye a háború alatt, és 7-en életüket is vesztették ebben a küldetésben sajnos, és még 400 magyar kint van, és többek között a kabuli repteret felügyelik, úgyhogy ezzel is foglalkozhat a világ mindinkább azzal, igen, hogy mi folyik itt a parlamentben. Van még egy híres magyarunk egyébként, a Golyó Ákosnak hívják. Igen. Nagyon szépen köszönöm, megtisztelsz. Elnyerted a kegyeimet. A filmguru. Mondjad? A filmguru. A filmguru, igen. A Sundrive-os filmguru, nem Top Secret, hogy hívták azt a műsort? Top 20 chart. Az is volt. Az is volt, igen. Mik voltak még tényleg? Top 20 chart, My Drive Top 10, ugye azt még a Roland kezdte el. Igen, ott volt nagyon sok vendégem. Igen. Akik elhozták a 10 kedvenc zenéjüket. Még én is elhoztam egyszer. Mi volt az? Hupikék, törpikék? Igen, a Hupikék, törpikék egyik kazettáját hoztam el. És itt kazettás magnóról hallgattuk, a mikrofont odatoltuk hangszórójához, úgy. Mert mi olyat is tudunk. Igen, retro. Hála az égnek 2013-ban a technológia megengedte nekünk, és lehetővé tette azt, hogy a Hupikék, törpikéket lejátszuk kazettás magnóról, és ezt hallgathatták a hallgatók a másik oldalon.
Ez történt. Büszkék vagyunk erre mind a mai napig. 2015-re úgy lehet, CD-n ki fog jönni a Törpapa Best Of, és akkor azt is meg fogjuk tudni hallgatni. Mert szeretném. Mert szeretem. Kész, fejével felteljük a padlón. Ez Ne sírjál. hozzászólás. Nem tudom. A Best of, hát érted? És egyébként 2 évvel ezelőtt, amikor még nem voltunk, Akkor is volt már kazettás magunk. 8 csáv. Abba biztos vagyok. akkor tudtunk volna játszani ugye bakelitre. Igen. És így szeretném megköszönni a sorsnak, hogy a élő adásban nem gyűrte be a szalagot. Az alig használt sanyó, amit vettem itt az Erzsébet királyné útján a pokrócos hajléktalan bácsitól. Mert én nagyon sajnáltam volna, hogyha vissza kellett volna tekercsőni színes ceruzával. Igen, te még azt a kort éled, ugye? Ó, az de jó volt. Azt élem, amit a Óráig. költségvetés lehetővé tett. Órán így pörgettem a kazettát. Azaz, ismerős. Igen, vinyettával ráírtam, hogy Törpapa válogatás. Mert természetesen a falu egyik gazdagjától lett elkölcsönözve. És a művelődési házban volt egy 2 kazettás lejátszó, amivel át tudtuk másolni. Úgyhogy szeretném megköszönni az összes tudósnak és fizikusnak, aki ezt lehetővé tette mi számunkra, hogy a kis falunkba mindenkivel meg tudtuk osztani a Törpapának a legújabb slágereit. Köszönjük. Ja, Istenem. Jó reggel. Ja. És sajnos elérkezett az idő, ahol el kell nekem búcsúznom. Nem kell, csak te akartál. Te akarsz menni. Nem kell. Maradhatsz nyugodtan. Nem tudom, hogy meddig lesztek. Még hogyha úgy alakul. Este 8. Este 8, 9, 10, 11, éjfél, 1, 2. Ameddig Tehát akarunk. egyébként 11-ig van műsor, ugye 8-tól kezdődik az offroad, 6-tól rocksok, de bejöhetsz bármikor. Lehet, hogy vissza fogok jönni ma. I'll be back. Mert lesz lehetőségem. Nem vagyok én az a osztrák testépítő. Igen. Jó, oké. Hábenzi. Ákos. Ne beszélj lengyelül. Ez Ahogy a német művelt volt. francia mondaná goodbye. Ezekkel a szavakkal búcsúznék, és egy zeneszámmal, amit nagyon szeretek idestől 3 napja. Avicii és Nicky Romero közöse az I Could Be The One lesz az a zeneszám, amivel én kazettáról. elbúcsúzok. Nem kazettáról. Ezt megvettem a Vaterán. CD-d? Nem, kazettát. De van ott egy ilyen Szabó bácsi az utcánkban, aki tud digitalizálni. Szabó bácsi. Igen, A mert nem biztos. Szatócsból, nem? Szatócs, van az is. Nos, ezekkel a szavakkal búcsúznék, arra az esetre, hogyha nem jönnék ma már vissza, amire van esély azért, akkor szeretném megköszönni az összes hallgatónak, aki kitartóan fölkelt vasárnap reggelente és meghallgatta a műsoromat, illetve a műsorunkat Frenkel. Amikor te nem voltál, akkor én még voltam. Igen. Azért. Azt tudom, fontos. Okay. Nem szerettem volna, hogy ez kiderüljön, de azt se szeretném, hogy a későbbiekben mástól tud meg, szóval ezt most őszintén bevallom neked, hogy én itt voltam vasárnap reggelente előtted is. Jó, rendben. Köszönöm szépen, hogy... Bár akkor még nem filmeztem. Köszönöm, hogy de bevettél a műsorodba. Nem fáztál vasárnap? Melyik vasárnap? Akár tavaly augusztusban? Igen. A hideg Egy kicsit félmeztelen. Na, jól van. Na. Jók legyetek hallgatók, ez volt az utolsó na, amit hallgattatok, illetve ez. Na, jó, ez. Nem bírtam ki még egyszer, szóval szólni fog most Avicii és Nicky Romero közöse. Remélem. Szervusztok!